Négy év szünet után ismét színpadra lépett a Tarka Lepke Bábfesztiválon a felsővámosi Tikiriki bábcsoport. A Kismalac és a Farkas című előadással, amit most is bemutattak, a Dunamenti tavaszon aranysávos minősítést értek el. Szünetelt a bábcsoportunk. Nem volt bábcsoportunk az iskolában. Most ebben az évben indítottuk újra a működését, és így jutottunk el ide újra. Felsővámosban az összes gyerek bábozik, mivel egy kisiskola, 11 gyerekkel, és az összes gyerek a napközi alatt ott van, szóval az iskola bábozik. A bábfesztiválon 5 település bábcsoportja képviseltette magát. A rendezvény nem a versenyről, hanem az önfeledt szórakozásról és a baráti beszélgetésekről szól. A régióban működő bábosok összetartó közösséget alkotnak. A bábozás magas színvonalon történik. Amikor a Dunamenti tavasz ugyan mint versenyprogram elkészül, akkor utána néhány meghívásnak elegetéve sajnos ezek a mesék egy kicsit a polcra kerülnek, és így van lehetőség arra, hogy egy kicsit még porondon tartsuk ezeket a meséket, úgyhogy én fontosnak tartom, hogy azért még többet tudjanak ezek a gyerekek szerepelni, illetőleg olyan közönség is megnézhesse, akik esetleg a Dunamenti tavaszon nem látják. A báb előadások mellett a szokásoknak megfelelően kézműves foglalkozások és bábsarok is várta a gyerekeket.